Patrik vagyok, és ez itt az új csatornánk. Azért mondom többes számban, mert van egy haverom, nem is egy, de most az egyik haverommal fogom csinálni ezt a csatornát. Őt Bencének hívják, és már föl is vettünk jó pár vlog videót. Most én éppen Nintendo-val játszottam, Nintendo 64-jel, azon belül FIFA 99-et. Ez nagyon vicces játék, mert sose azt csinálja, amit te akarsz. Hát ebben Bence holnap fog átjönni hozzánk, és akkor játszunk majd egyet. Azt akarom még mondani, hogy lesz Xboxom, és azon fog még csinálni videókat. Például GTA 5-öt és FIFA 15-öt, mert 16-ot. Számítógépen lesznek Minecraft videók. Minecraftból nem szeretnék túl sokat, de azért abból is kéne egy-kettő. Ezt a csatornát én ma kezdtem el csinálni. Ma hoztam létre, ma csináltam vele mindent. Amint már mondtam, a Bencével csináltunk egy jó pár videót, és majd próbálunk minél jobb videókat csinálni nektek. Hát ennyi is lett volna ez a videó. Én Patrik voltam, sziasztok!